Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és előttem van egy hatalmas doboz. Nem nagy meglepetés, mi van benne, hiszen ugye a videó címe is az, amiről szól, meg hát erre is öles betűkkel rá van írva. Ez itt egy Blackview Mega 12 nevű táblagép, és hát ennek ugye az az érdekessége így a számunkra, hogy Magyarországon ezt hivatalosan is forgalmazzák, méghozzá itthon 162-164 ezer forintos áron, és van neki egy eurós ára is, hogyha közvetlenül a Blackview-tól rendelnéd meg, akkor 400 euró körül kell fizessél, de hát azon még ugye van egyéb költség is, többek között szállítás, szóval körülbelül ugyanarra annyira fogsz kijönni, tehát ez tipikusan az a kínai tablet, amit Magyarországon is érdemes megvenni, ha pont egy ilyenre átsingózol. Na, viszont, hát rögtön a dobozron hagy mutassak egy-két ilyen tipikus dolgot. Az egyik ez a felirat itt, 256 GB belső tárhely és 48 GB RAM, ami hát úgy 48, hogy van benne 12, és még 36-ot tud virtuálisan hozzárakni, hogy mondjam, tehát, hogy ez nem úgy 48, hogy natívan 48, úgyhogy ne higgyünk el mindent, ami a dobozon van, inkább nézzünk bele, mert ha itt elkezdem a dolgot kipakolni, akkor ugye látjátok rögtön itt van maga a tablet, amihez gyárilag jár egy billentyűzet is, ami egyben tok is. Hát ugye ez van valamennyi mágnesessége, de nagyon kevéssé, szóval nem eléggé, nem tapad úgy rá ez a fedlap a kijelzőre, ha rácsukod, mint ahogyan ezt mondjuk adott esetben drágább cuccok csinálják, de egyébként viszont egy korrekt kis billentyűzet, amiben hát ugye az a probléma, hogy ez angol kiosztású, a másik problémánk viszont az, hogy ilyen béna a ráfogatása, tehát maga a táblagép is, ugye látjátok, van ott egy ilyen pogópines csatlakozó, az ugye elvileg mágneses, de nagyon gyenge ez a mágnes, ami fogja. Viszont, amit el lehet mondani, hogy tök jó rajta gépelni, és hogy egész jó a touchpad is, sokkal jobb, mint amire számítottunk. Na de nem csak ez van még ebben a dobozban, hanem ha én tovább turkálok benne, akkor találunk még egy-két okosságot. Az egyik ilyen okosság, ami mostanában ritkaságnak számít az európai piacon, hogy kapunk egy 55 wattos PD Type-C-s töltőfejet, ez mindenképpen pozitívum. A másik okosság, hogy kapunk egy, hát eléggé kis egyszerű, de mégiscsak van benne egy wireless egér, amit ugye tudunk használni a táblagéppel. Van hozzá egy ceruza is, ugye egy ilyen kapacitív toll. Ennek ugye az az érdekessége, hogy ez is ugye elvileg mágnesesen rögzül a tablethez, de az a vicces helyzet van, hogy a toll az igazából hát ide lentre tud mágnesesen csatlakozni, föntre nem, tehát itt nem marad meg. Ami azért kellemetlen, mert amikor te tokba használod ugye a gépet, akkor ugye hát nem tudod hol tenni a tollat, hiszen akkor a billentyűzet, illetve a tok csatlakozik hozzá mágnesesen, tehát ezt nem igazán gondolták át a Blackview-nál. De van hozzá ez a cerka, ami egy teljes meglepetés, hogy adnak hozzá egy Type-C-s headsetet. Hát jó, minőség az eléggé hervatag, telefonbeszélgetésre egyébként alkalmas, illetve hát arra jó még, hogy ha ezt bedugod, akkor van FM rádió a gépbe, és tudod üzemeltetni. Kapunk hozzá egy SIM-tűt, és kapunk hozzá egy Type-C kábelt, ebben nincsen meglepetés, de mint látjátok, itt ez egy kifejezetten kulturált berendezés, szó szerint értem a berendezést, tehát hogy szépen be van rendezve ez a doboz, úgyhogy ezt tudja a termék, igazából meglehetősen nívósnak tartom, ahhoz képest, hogy ez ugye egy kínai cucc. Na, és akkor beszéljünk egy picit magáról a masináról. No, ez egy nagy tablet. 12,2 hüvelykes kijelzője van, és a kávák sem túl vékonyak, szóval, hogy tényleg egy méretes masina, és viszont nem néz ki egyáltalán rosszul, mert hogyha megfordítom, akkor látjátok, hogy van egy ilyen tök jó pofa narancsszínű hátlap, ami egy tök jó sima tapintású anyaggal van borítva, van rajta ugye hátul kamera, elől is van kamera, hátsó kameráról ráadásul azt tudjuk, hogy egy 50 megapixeles Samsung IN1-es szenzor van benne, és nem is annyira nehéz, mint gondolnám, ez egyébként 690 g, ha rátesszük a tokot, akkor viszont már 1,2 kg lesz, szóval azért nem egy filigrán jószág, de hogy úgy rendesen össze van rakva. Már csak azért is mondom, hogy rendesen össze van rakva, mert megvan az IP68-as minősítés, meg a forró vizet is elviseli, meg a sugárban jövő vizet is elviseli, szóval, hogy az átlagnál is strapabíróbb is, ami mindenképpen egy pozitívum, tehát a Blackview, aki egyébként strapavonalon meglehetősen jó eredményeket ér el, egyáltalán nem végzett félmunkát így a készülékház kialakítása kapcsán, szóval ez rendben van. Van itt egy SIM-tálca helyünk, ami azért jó, mert ide 2 nanoszimet is be tudunk tenni, sőt a második helyére microSD-t is, meg vannak a
hangerőszabályzó gombok, és megvan a kibekapcs gomb, amiben sajnos nincsen újranyomatolvasó elrejtve, és egyébként sincs újranyomatolvasó sehol a gépen, tehát ez mindenképp egy hiányosság. Úgy egyébként 4 hangszórónk van, hát nem szól annyira jól, mint kéne neki, és van róla egy Type-C port, ami 2.0-ás, úgyhogy igazából egy korrekt kialakítású masina, nincs vele különösebb problémánk, de a kijelző egy picit kezdi megmutatni azt, hogy a Blackview miért nem nagyobb gyártó, mert ez egy kompromisszumos kijelző. Ez egy IPS kijelző egyébként, ugye 12,2 hüvelykes, 2400x1600 pixel megjelenítésre képes, és 120 Hz-es frissítésre. A gondom az, hogy fénysűrűségben viszont karcsú. Ez azt jelenti, hogy mindenféle napfénnyel, trükközéssel együtt sem sikerült 700-804 fölé vinni a kültéri fénysűrűséget, ami kevés. Tehát, hogy ugye most már a telefonok azok ilyen 2000 nitet általában hoznak, van olyan telefon, ami jóval többet is tud, azokhoz képest a 700 nit, az azt jelenti, hogy ha kiviszed kültérre, akkor már ha nem süti telibe a nap, akkor is egy picit nehézkesen fogod látni, de ha világosabb környezetre mész, és mondjuk napsütésben szeretnél vele dolgozni, akkor semmit nem fogsz látni a kijelzőből, ami ráadásul nem kapott ilyen mat felületet, szóval, hogy rendesen tükröződik is, és hát igazából ez egy picit azért arcon veri ezt a tabletet, ez egy beltéri tablet inkább, akkor meg minek bele ugye a vízállóság, szóval, hogy egy kicsit ilyen furcsa dolog ez az eredmény, de hát mindenképpen el kell mondjuk, hogy kijelző fénysűrűség szempontjából ez nem hozza azt a színvonalat, amit elvárnánk tőle. Hardveresen sem egy igazi izontibor, mert ugye egy Dimensity 7200 van benne, ami egy nagyon takarékos alsó középkategóriás chipset. Igazából az alapfeladatokra normál esetben elég lenne, csak hát az optimalizálni is kéne a szoftvert, és ez nem minden esetben jött össze a Blackview-nak. Egyrészt azért nem, mert hiába a 120 Hz-es frissítés egy csomó tartalmán azt éreztük, hogy döcög, görgetésnél, alkalmazásváltásnál, animációknál vannak bizonyos döccenések. Van, amikor egy picit így magába is roskad, és egy jó pár tized másodpercet kell várjál, mire megtörténik az, amit te kiadtál parancsként. Szóval, hogy ebből a szempontból ezen még rendesen lenne szoftveres munka. És igazából az van, hogy a lokalizációval se sokat foglalkoztak, van rajta egy nagyon stock Android közeli dolog, tele van szórva egyébként egy csomó olyan alkalmazással, amivel igazából nincsen szükséged, és hát a frissítésekről nem nagyon tudunk semmit, csak azt, hogy 3 évig lesz frissítés, de hogy ebben a 3 évben mennyi főverzió jön, meg mennyi security patch, arról, hát én kérdeztem a Blackview Directbe, de sajnos nem tudtok információt adni, úgyhogy szoftveresen azért ez egy picit még félmunka, és ezen hát pár dologgal próbáltak segíteni. Az egyik ilyen dolog, hogy van rajta PC mód, ami egy kisebb dokkot és lebegőablakos elrendezéseket kínál, hogy jobban olyan legyen az élményed, mint hogyha egy ilyen PC-t használnál. Tehát, hogy mondjam, fél siker, de valamit azért próbálkoztak vele láthatóan. A másik dolog, hogy hát ugye a kéretlen egyéb alkalmazások mellett még teletolták egy csomó AI izével is, van mindenféle AI funkció, AI zeneszerkesztő, képszerkesztő, videószerkesztő, videogenerátor, mindenféle ilyen van. Most ezeknek általában telefonos interfészük van, ami azt jelenti, hogy óriási méretben jönnek az ablakok és a betűk és a gombok rajta, abszolút nincsen tablethez optimalizálva, másrészt pedig mindegyikről kiderül, hogy vagy elő kell fizetni, vagy meg kell nézni egy rakás reklámot, hogy tudjad használni. Csak annyit mondanék, hogy egy képgeneráláshoz is 10-15 reklámon túl kell lépjél, mire hajlandó megcsinálni, szóval, hogy ez illúzióromboló ilyen szempontból, úgyhogy ez az AI, ami benne van, ezek mind ilyen külsős szoftverek, amik reklámért vagy előfizetésért cserébe csinálnak meg bizonyos dolgokat a telefon tartalmaival. Egyáltalán nem érzem ezt adekvátnak, sőt, inkább egy kicsit kínos. Ha ettől eltekintünk, akkor egy teljesen stock közeli Androidot kapunk, a megfelelő funkcionalitással, teljes Google ökoszisztémával, néhány aprósággal, amivel még ugye feltápolta a Blackview ezt a táblagépet, de nagy meglepetés nincs a szoftverben, optimalizáltság szempontjából viszont lenne még vele munka. Kamerás fronton, ugye van egy előlapi 13 megapixeles kameránk, az igen gyenge, ilyen videokonferencia hívásokra azért alapvetően elegendő, de ne akarjál vele megcsinálni életed selfie-jét, még profilképnek sem lesz igazán jó, szóval ez egy nagyon futottak még kategóriás előlapi kamera. A hátsó 50 megapixeles kamera, ami ugye egy Samsung szenzor, azt is el lehetett volna rontani, béna algoritmussal meg egyébbel, de nem sikerült annyira rosszul, mint amire számítottunk rá, sőt, relatív korrekt felvételeket lehet vele csinálni nappali környezetben, van egy kis túlélesítés, meg van egy kis extra zajszűrés is benne egyszerre, de ugye a színeket eltalálja, szóval, hogy
úgy nagyjából rendben vagyunk. Táblagépes fronton ennyi pénzért ez egy helytálló hátsó kamera, és még videózni is lehet vele. Ugye hát elvileg 30 FPS lenne a képkockaszám, de valamiért 35 FPS-ben rögzít, ami hát sokszor ilyen szaggatásokat eredményez. Szóval a videófelviteli képességekkel viszont tehát ott is az van, hogy meg kellett volna írni jobban a szoftvert hozzá, mert így egy fél siker, minőségre rendben van, szaggatásileg meg framerate szempontjából meg nincs rendben, szóval egy ilyen furcsa történet. Az akkumulátorunk 10.000 mAh-órás. Az hát táblagépes viszonylatban oké. Most már azt mondanám, hogy lassan telefonosban is, mert ugye jönnek azok a készülékek, amik telefon méretben adnak 6-7-8 mAh-órát, azokhoz képest ez egy jóval nagyobb eszköz, tehát ha ugyanazt a technológiát ebbe tennénk, akkor 20.000-nél tartanánk, de mindegy, az a 10.000 mAh is egyébként elég ahhoz, hogy egy ilyen irodai munkával töltött, meg böngészéssel töltött napot simán kihozzon. Ugye vissza tudsz rajta nézni filmeket is, mert megvan ugye a HD streamingnek a támogatása, ilyen szempontból rendben vagy, viszont HDR videókat már nem támogat, de azt mondanám, hogy ezzel az aksival elmegy egy napot, és igazából a töltési sebességgel is relatív elégedettek vagyunk, mert 60 perc alatt 74% ment bele, és a teljes 0-ról 100%-ig történő töltés az kerek 100 percig tartott, ami nem kiemelkedő, de egyáltalán nem számít rossznak, szóval, hogy ilyen tekintetben nem érheti szó a ház elejét. Úgyhogy nagyjából ez van. Az a szitu, hogy ha te körülnézel a piacon, hogy milyen gépek vannak ebben az árfekvésben, akkor bizony lesz egy csomó jó alternatíva, Xiaomi Pad 8, meg Redmi Pad is, meg akár a Red Magicnek a gaming tabletjét is lehet mondani, nem is beszélve az iPadről, és értem, hogy azok nem adnak ennyi extrát a dobozban, de hát lássuk be, hogy egy ilyen tokos billentyűzet az 10 pár ezer forintot képvisel, egy USB segér 3000 pénz, egy ceruza az 1000 forint, tehát olyan nagyon sok mindent hiába tűnik gazdagnak az alapcsomag, de hogyha forintosítani akarod, akkor nem nagyon vagy előrébb. Amiben előrébb vagy, az az, hogy ebben van ugye SIM-kártya támogatás, és az 5G-re is alkalmas. Hogyha mondjuk egy iPadhez akarsz mobil hálózati kapcsolatot, akkor elég rendes felára van egy Wi-Fi only iPadhez képest. Tehát ha így nézzük, akkor igen, lehetne versenyképes ajánlat, de közben meg mégiscsak az van, hogy ezen az árponton, hogyha neked nem kell ez a sok bigyó hozzá, meg nem kell ekkora kijelző, akkor lehet, hogy elég sok mindennel jobban jársz, és azok jóval ismertebb márkanevű dolgok, mint a Blackview. Szóval, hogy ez egy ilyen furán sikerült termék, mert ad neked egy nagy kijelzőt, aminek nem túl jó a fénysűrűsége. Ad neked egy tök kulturált kinézetű készülékházat IP6869-el, de kültően annyira nem fogod használni, mert egyrészt nagy, másrészt pedig hát ugye nem jó a kijelző fénysűrűsége. Ad neked egy nagyon középkategóriás hardvert, amivel önmagában nem lenne gond, de az optimalizáltság az nem sikerült jól, és ad neked bizonyos extra funkciókat, amiken látszanak, hogy ilyen nagyon tákolt dolgok, és csak azért vannak benne, hogy rá lehessen írni a dobozon a prospektusra, hogy húha, van benne AI is. Ezen kívül pedig az van, hogy van egy nagyon gyenge előlapi kamerát, és egy ehhez képest kifejezetten jó hátlapi kamerát, egy átlagos üzemidőt, és egy átlagnál valamivel jobb töltési sebességet, de hogy olyan nagyon extra dolgot igazából ez a Blackview nem tud, amivel akkor nem lenne gond, hogyha ez nem egy Blackview lenne, hanem egy ismertebb brandnek a terméke, de közben meg ugye az a problémája ennek a masinának, hogy bár jól néz ki, vannak tagadhatatlanul jópofa funkciói, de igazából miután ez egy ismeretlen márkanév a mi régiónkban, egy Samsunghoz, egy Xiaomihoz, egy Redmihez, egy Honorhoz, egy Huaweihez képest, ezért aztán meg fogják gondolni az emberek, hogy annak ellenére is kiadjanak rá 160-165 ezer forintot, hogy egyébként egy szép nagy dobozban kapod meg, és van hozzá számos tartozék. Hogy mi lesz a jövője a Blackview magyarországi forgalmazásának, hiszen ugye azért van nálunk ez a tablet is, mert forgalmazzák itthon, az nyilván nagyobban függ attól majd, hogy mennyit tudnak ebből eladni. Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy lesz-e nálunk majd a közeljövőben, egy fél év múlva a következő generációs Blackview tablet vagy telefon. Ha ugyanis ez beválik, akkor nyilván a forgalmazó nem fog kihátrálni ebből a történetből, és jönnek majd folyamatosan Blackview cuccok, és nagyon bízom benne,
benne, hogy maga a Blackview is fel tud nőni ahhoz a feladathoz, amit az európai piac elvár tőle, de hát ez ugye egyelőre azt érzem, hogy a Mega 12 alapján még egy kicsit messze van. Ennyi fért ebbe a videóba. Van egy írásos tesztünk a mobilarena.hu-n, amit betettem a leírásba. Ha úgy érzed, hogy ez nem volt egy haszontalan tartalom a számodra, és szívesen nézni még hasonlókat, akkor van körülöttem egy rakásgomb, meg tudod nyomni, és akkor fel leszel iratkozva. Ha pedig már feliratkozott állapotban nézed ezt a videót is, akkor hálásan köszönöm a kitüntetett figyelmet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!